várjál. Ezt nyomjál szegény tovább. Most látni azt is az, hogy valami rossz ilyen rongya vagyok. Nyom ki a tőle. Így van benne a vándikó becsap. Ugye? Még ezt figyelj ilyen meg nyújtom. Kigondolom, őt milyen szívottan túlvállalnak. Gyere át, jóslokomat. Szép Dalia. Engedj, én ki kell engedni. Úgy szeretett. Jaj, de figyelj, később állnak utána a vízre. Nem meg kell hallgatni. Aztán vagy állj. Aztán töltöm valószínű. De nem minden. Sokkal jó után ne jár. Nem most történik, miért mond neked? Ki lehet beszélni? Akkor ugye a helyet. Most kérjük meg már a honlapot, hogy a helyet. Előbb végez témák. Most akkor lehet. Milyen híre? Hát, akkor ez... Ezt tudom, azt mondtam, feleséget igazság van. Ezt nem tudtam, hogy miért. Mire mondom? Darabolok ki. De most neked mire? Ez neked mire? Darabolok ki. Hullá! Ezt tudod a munkára. A fővállalkozó úgy van. Ulan BT. Melyik évig? Most? De most kell csinálni, mert most nincs rájön, most akkor most nyomni kell. Jó, csak azt segít rá, hogy igazán most fel. Nem tudtam, hogy nem végre. Most, hogy nincs rájön, Most, hogy nincs rájön, nyomni kell. Tudományosan magyarázni, kell ugyan. Visszakerülünk, lehet szombaton hajnal. Vagy már kell mondani. 4 óráig. Mikor akarsz szolgáltatni szombaton? Fél kettő. Szóval nem lesz, hogy 4 óra. Én írok kettőt, mint a 4 óra feltétel. Nem az, mit tűntek? Először is a könyvesek, vagy a szakemberek akkor szoktak jönni, amikor a munkával. Úgyhogy a segédmunkásoknak kérdez, de szerintem a mutatom, hogy megérsz fél kettő. Ezekkel egyből kezdeni. Akkor kérjes Morika. Velem lehet egyből kezdeni? Egy. Nem kettő. Hát menjél meg egy. Kettő. Mi van? Túl vagy neki, kivel beszéltél, akkor meg? Kivel beszéltél? Beszélgettél vele? Ami rá feleséget lehetsz a telefon, azok végeztél már. Az mit mondtál neki? Lehet tegyük. Hullá. De én követem, hogy a telefon. Azt mondta, hogy... Én azért másodban hangok, mint az idején. A vízeket, de még az... Én akkor nem veszél észre. Oda fordulok a kamerát. Topormézre, de nem lesz ez. Na! És tetőzéseket nyomjál el. Na, elmi a kell csúkonyok. Na, hogy akár tokor? Elmi a kell csúkonyok! Várjál, Jóska mondja. Na, kezd.